Habsburgok öröksége. 11. rész. A kistestvér. Írta Michael Bayer. Rendezte Gero Erhardt. Tehát személy szerint magát teszem felelőssé azért, hogy ágyban maradjon. Még legalább egy hétig. És nagyon ügyeljen arra, hogy 2 óránként bevegye a gyógyszerét. Én mindent megteszek, de tudja, milyen a grófné. Tudom, hogy milyen. Azt is megmondhatja neki, hogy leszíjazom, ha ma délben nem találom ágyban. A kórházból jövet, majd benézek. Igen. Ó, Gertrud, ezt mindjárt vissza is viheti. Hozza ide inkább a lila kosztümemet a hozzávaló blúzzal. Nem. Nem? Mit jelent az, hogy nem? Günther doktor határozottan megmondta, hogy ne engedjem a grófnét felkelni. Csak hogyan? Ezek szerint a maga gazdája újabban Günther doktor? Gertrud, miért akar nekem rosszat? Ha én ágyban maradnék, abba belebetegednék, tudja. Most pedig szóljon át hamar Krögernek, hogy Lübeckbe kell mennem a bankba. És mit mondja Günther doktornak, ha ma délben visszajön? Akkor ma gyorsan ágyba bújok. Jó napot, itt van már a grófné? A megbeszélés a kastélyban van, és dr. Petzold átment már. Ámbus úr? Tessék. Legyen kedves hozzá, a grófné jót akar. Legyen kedves hozzá. Ezt maga mondja nekem? Miért nem mondjam? Azért, hogy bajban van a sörgyára, maga felelős. Nem pedig Lauricen. Lehetetlen. Ez a modern gazdálkodás minden elvének ellen. Vissza a természethez, vagy mi? Nem vissza. Előre, dr. Petzold. Előre. Grófné, bocsánat, csak most szabadultam el. Jó napot, Ámbus. Azt próbáltam dr. Petzolddal megértetni, hogy nem boszorkányság gazdaságosan vezetni a birtokot. És mit szól ehhez, ami nagy tudományú mező? Ugyan, Ámbus, próbáld inkább lebeszélni az egészről a grófnét. Előbb tudnom kellene miről. Egyszerű. Végig gondoltam, miért nincs az úgynevezett intenzív állattartáson semmi haszon nálunk. Tessék, úgy tartjuk a jószágot, mint túlnemesített tej- és húsgépeket. Megkapják a legdrágább abraktakarmányt. A legdrágább gyógyszereket nyomjuk beléjük. A pompás istállóik pedig, ne haragudjon, de egy vagyonba kerülnek. Ezért a legmagasabb nálunk a tejhozam az egész járásban. Persze, de a kormány jobban örülne, ha nem termelnénk semmit. Hát nem értik, uraim, aminek igazán bővébe vagyunk, az a föld. A legelő. Miért nem tartjuk kint a jószágot a rétjeinken? És miért nem termesztünk a többi földön téli takarmányt? Mire jó megvennünk valamit, amit meg is termelhetünk? Hát ebben van valami. Ez egy képtelenség. Számításokat végeztem el. Ahogy tőlem telt. Köszönöm. És ellenőriztem is. Az összesítésben mindig plusz az eredmény. Sajnálom, grófné. Ehhez én a legjobb indulattal sem járulhatok hozzá. 4 éven át tanultam mezőgazdászatot. Romantika nem szerepelt a tantervünkben. Ön talán vissza akar süllyedni a múlt századba? Egyetlen dologban igazat kell adnom a doktor úrnak. Az efféle átállás nem megy máról holnapra, és én nem hinném, hogy Schulte meg a bankja türelemmel lesz addig. Ha te újra kézzel akarsz palackozni, csak csináld. Hiába beszélünk. Ehhez különben is késő van már. A jószágot és a ménest a jövő héten elviszik. Lauricen úr már utasítást adott rá. Ez egyszerűen őrület. Mindenünk megvan itt, ami kell. Jó termőföld, egészséges jószág, szorgalmas kezek. És az egésznek az eredménye semmi. Még csak nem is semmi, mínusz. Ez nekem sehogy se fér a fejembe. Hogy az érzéseimről ne is beszéljek. Ámbus, mit tegyek, mondja? Nézze,
Én megtanultam az életem során, hogy az ember azt tegye mindig, amit ösztönösen jónak érez. Még akkor is, ha később kiderülne, hogy tévedés. Szóval tegye csak azt, amit jónak lát. Rám akkor mindig számíthat. Akár sikerül, akár nem. Itt fecsekszik össze. Hiszen nem is erről van szó. Nem, hát akkor miről? Arról, ki parancsol az üzletterén. Engem az üzletvezető utasított az eladásra. És ameddig másik utasítást nem kapok tőle, addig az első kötelez. Mit gondol, én szívesen teszem? De ahelyett, hogy holmi képzeletbeli számokkal játszadoznánk, jobban tennék grófné, ha a tényleges számokkal foglalkozna, és főleg neked ajánlom, Ámbus, ahelyett, hogy érzelmes úrokat pengetsz a grófnénak. Dr. Petzold, ebben igaza van. De ez nem azt jelenti, hogy nekem nincs igazam, ugye? Csak tudni akartam, hogy mit gondol arról, amit javaslok, mielőtt beterjesztem a család elé. És addig a napig próbálja húzni az időt. Meddig? Egy hét túl sok. Szó sem lehet róla. Igaz, hogy az árverésünk Brémában csak 3 hét múlva lesz, de a jószágot és a ménest már pénteken elviszik. Azt majd meglátjuk. Hát akkor köszönöm, uraim. Grófné? Csak azt tudnám, miért ültette az öreg grófné Lauricent a nyakunkra. Itt valami bűzlik nekem. Bűzlik bizony. Nagyon vigyázz, Herman. Nekem valami azt súgja, hogy rossz lóra tettél. Hogyne is, te jóra. Majd rájössz, ha a sörgyáradat bálbekéknek passzolják át. Inkább magam gyújtom fel. Itt vagyok. Én ugorjak be hozzá, vagy talán te jössz ki inkább én hozzám. Na gyere már, anya, sietnem kell. Csak tartottam a számat, mint egy hülye. Tegnap telefonált Offenbach, szörnyen feldúltam, hogy a Guldenburg üzlet füstbe ment. És én nem tudok semmiről se. És ezért citáltál ide magad elé? Offenbach csak ne rezeljen be túl korán. Igen, vannak problémák, de egy sem megoldhatatlan. Miféle problémák? Alapjában véve jól megy minden. Lauricen keményen kézben tartja a családot. Igaz, Christine von Guldenburg most a porondra lépett a fia érdekében, és beleszólást kér. Na és? Hát nem mindegy, kitől kapjuk azt az aláírást, de meg kell kapni. Meg kell? Ilyen fontos? Azt hittem, csak hobbi tőled, hogy a Guldenburg családdal végezz. Kezdetben hobbi volt. De most pénz kell. Szóval nekünk pénz kell. Ez nekem valami új. Nem te ugráltál, hogy az a pár millió nem számít, csak az, hogy megszerezd Guldenburgot? A spanyolországi gyárunk, igaz? Kell rá 14 millió. Pezeta? Pezeta. Akkor jócakát. Én mindig óvaintettelek tőle. De te mindenáron fejest akartál ugrani abba a kalandba. Mintha itt nem lenne éppen egy gondunk.
Kezdeti nehézség mindig van. Légy szíves, adj egy italt. De ez már a 3. év. Rossz rágondolni, hogy csak a reklám mit emésztett fel. Agyrém az egész. Tönkre tesszük vele az exportunkat, és még fizetünk is érte. Elég. Ne jázd a bírót. Jó. Igaz, hiba volt. De nem maga az elgondolás. Más is kell. Csak a sörrel nem vagyunk elég mozgékonyak. Meg kell csinálni a gyártelepítést minél gyorsabban. Itt nem csúszhat be semmi hiba. És nem is fog becsúszni semmi. Én veszem át mától a szervezést, fiam. Kérlek, ahogy tetszik. Ma 11-kor Lauricen ott legyen az irodámban veled együtt. Thomas, gyere, utazzunk már haza. Még szerencsét hozok neked, de csak amíg boldog vagyok. Nem jött még elég össze. Ide figyelj, minek neked annyi pénz? És adhatok hozzá én is. Annyit nem adhatsz. A felvételnél majd így. És úgy fogja, hogy lássuk a címkét. Nem, ez így nem jó. Öregem. Félprofilban. A párfüm neve Ombre. Vagyis férfi. Fickós légy, érted? Nem lesz ebből semmi. Dehogy nem lesz. Nem mondj ilyet, mert felhúzott Baumant, ott áll és bámulna. Folytasd, vagy legalább csinálj úgy, én megpróbálom eltávolítani az ügyfelet. Arra gondoljatok, lányok, hogy mi a szlogen? A bűvös csábító illat. Lássuk is, hogy az. Gyerünk! A bűvös csábító illat. A bűvös csábító illat. Ne aggódjék, menni fog ez, Frankie a legjobb a szakmában. Nézze, kedves Lauricen úr. Ha már napi 5000-et fizetek ennek az úrnak, akkor többet várok érte. Vagy viccesnek szánta ezt a felvételt? Kedves Bauman úr, ha úgy képzeli, hogy a párfümét birkózókkal vagy bikaviadorokkal jobban tudja reklámozni, akkor forduljon más ügynökséghez. Nézze, kedves Lauricen úr, én ugyancsak egyszerű üzletember vagyok, és nem is konyítok a művészethez. De hogy ebből mi lesz végül, azt el tudom képzelni. Én profi vagyok, és amit tőlem kap, az profi munka lesz. Várja meg, amíg az anyag elkészül. Nem én. De Bauman úr. Maga mondta az előbb, jobb lesz, ha másik ügynökséghez fordulok. Hoppá! Lauricen úr, telefon. Igen. Tessék, én vagyok az. Igen, kapcsolja csak. Bálbek úr? Lauricen úr? Pontosan 11-kor várjuk az irodámban. Van nekem egy kis mellékfoglalkozásom is. A Guldenburg ügyben valami nem stimmel. Mi nem stimmelne? Offenbach egyszerre csak nem akarja elfogadtatni a tervemet a pártjával. Mi közön van nekem ő hozzá? Anyám okvetlenül beszélni akar magával. Na jó, akkor megyek. Pontos legyen. De előre megmondom, semmi okuk erre az izgalomra. A francba. Bálbek asszony, nem értem, hogy képzeli a dolgot. Én már így is túl messzire merészkedtem. A pártom természetesen érdekelt a beruházásban. De hogy a tartomány majdnem 200 milliót éppen erre fordítson, az kemény dió. Én nem vagyok az emberiség jótevője, mint a néhai gróf úr. Vele egészen más feltevésekből indultunk ki. Ha tudtam volna, hogy önök vegyiparra gondolnak, akkor... Mi lett volna? Akkor nem fogadta volna el a pénzt? Nem, barátom, most már késő. Belegabajodott az ügybe. Most már meg kell tennie, amit várunk öntől. Gondoljon a választásra. Tessék! Elnézést kérek a zavarásért, Bálbek asszony. Itt van Lauricen úr. Kérem, szóljon a fiamnak. A fia már tudja. Lauricen?
Nem szeretnék itt belébotlani. Ki tudja, mit gondolna rólam. Ne aggódjék. Lauricen a mi emberünk. Én nem bízom benne. Ez a maga dolga. Mi különben is tisztáztuk, amit kell, ugye? Amíg a földet meg nem kapják, addig minden esetre várok. És kérem, csak semmi óvatlan kijelentés. Ha ebből bármi is kitudódnék, abban én belebukom, és önök is. Intézze el, ami az ön dolga, és én kezeskedem a többiért. Jelentkezem majd. Mi is önnél? Mi újság? Mint ahogy már a fiának is mondtam, minden a terv szerint halad. Nem látom, hogy haladna. Ha nem lesz hamarosan valami konkrétum a kezemben, akkor Offenbach képes és kiszáll. Ülj le. Köszönöm, nem. Úgy hallom, Guldenburgban most a fiatal grófné tör a hatalomra. Ugyan. Hogy csak egy valakinek van hatalma, az öreg grófnénak. Ő pedig az üzletterén rám ruházta. Mit tudna az a bécsi nő megoldani? Még ha nyerne is a lottón, vagy túladna is az ékszerein. Miért nem foglal helyet? A Guldenburgok a tönkszélén vannak, ő is tudja. Mi vagyunk csak a mencsváruk. Lehet, de ezt már hetek óta mondja. Nincs ennél jobb reklámszövege? Néhány perce volt nálam Offenbach. Miért jön össze a családi tanács? A családi tanács? Christine Guldenburg összehívja a családi tanácsot. Ki mondta ezt? Offenbach. Mondja, járt maga egyáltalán odakint mostanában? Offenbach megpróbálta kiszimatolni, mi készül. De a grófné semmit se árult el. Christine Guldenburg hogy enyhén fejezem ki, egy hisztérika. És igazán nem értem, hogy miért izgulnak miatta. Maga így látja? Én megszerzem maguknak a Guldenburgok bankját, és felkínálom a sörgyárat, meg a földet a gyártelepítéshez. Mit többet akarnak még? Mindent. Ugyan. Nem szavakat, Lauricen úr. Tetteket. Kérem, hagyjon magunkra körülön. Várjak a kereszteződésnél? Legyen szíves. Igenis, grófné. Mama! Miért nem kíméled magad és maradsz ágyban? Günther doktor felhívott, azt mondta, hogy nagyon vigyázzunk rád. Günther doktor 10 éve csak ezt hajtogatja. De hát, mit akarsz tőlem? Beszélnem kell veled. Nem gondolod, hogy eleget beszéltünk már? Nem. Arról legalábbis nem, hogy mi játszódik le benned. És bennem. Ugyan mi játszódna le bennem? Nem lenne jobb, ha elmondanád? Mama, ha mi nem tartunk most össze, akkor ki tart velünk? Itt nem csak a te érdekeidről van szó. Nem is, hanem Guldenburgról. Mindnyájan Guldenburgok vagyunk. Én is, és a gyerekeim is. Valóban el akarod venni tőlük mindezt? A jószágot, a földet? A földet? Ki mondta ezt neked? A te üzletvezetőd. Aki megmenti, amit az első üzletvezetőd eljátszott. Na igen, de mi nem adjuk el azt a földet. Csupán átengedjük bizonyos célra. Ugyan már, mama, a kettő egy és ugyanaz. Hát csak ugyan fontosabb neked a pénz minden egyébnél? Nem. Christine, 3 heten van mindössze arra, hogy Tomás adósságait kifizessem a banknak. Különben a bank sulté lesz. Az a Baalbekné pedig beül helyettünk a felügyelőbizottságba. Kell nekünk az a pénz, hogy a birtokaink megmaradjanak. Tudom, hogy kell, de nem bármi áron. Azelőtt nem volt szükségünk a milliókra, sem pedig a bankra. Honnan tudod te, mi volt a gazdasággal azelőtt, hiszen sose törődtél vele? Igaz. És ez nagy hiba volt. De nem az enyém csupán. Ti is megtettetek mindent, hogy ne avatkozzam bele.
te is, a férjem is. De ennek már vége. Martin Sasára bízta az örökséget, és én átveszem az ő nevében. És megtartom neki. Csak ugyan? Össze fogom hívni a családi tanácsot. Ha már velem nem vagy hajlandó együttműködni, remélem a család döntését respektálod. Kik azok egyáltalán? Kik a mi családunk? Mi mindannyian. Egy kicsit hóbortos professzor, egy hazárdjátékos, egy depressziós alkoholista nő meg a jellemtelen férje, 2 még kiskorú, elkényeztetett gyerek, és te. Egy rendkívül könnyen elbizonytalanodó asszony. Valakit kifelejtettél. Kit? Egy nyakas, kemény akaratú öreg hölgyet. Igazad van. Mi tettük magunkat olyanná, amilyenek vagyunk, mama. De még megváltozhatunk. Nem jó. Hogy? Bocsáss meg, persze. Mire gondolsz? Mit szólnál ahhoz, ha holnap reggel Hamburgba utaznánk? Nem veszélyes még oda menned? Vissza kell mennem. Családi tanács lesz. Ó, egy kupott tanács miatt. És sürgősen szükségem van egy információra. Szeretnélek megkérni Kitty, hogy segíts ebben. Te következel. Dupla 6-os. Hollanderul. Sasha. Sikerült kiderítenünk valamit? Igen, kaptunk tegnap este egy névtelen telefonhívást. Azt a lányt, akiről személyleírást adott, csak ugyan látták a városban. De hol? Ezt nem volt hajlandó elárulni a nő. Tehát a telefonáló nő. Mennem kell, fél óra múlva megbeszélésem lesz a vizsgálóbíróval, mert Jack Brinkley látogatási engedélyt követel. Azt akarja, hogy amint leszáll a gépe, láthassa a lányát. Biztos vagyok abban, hogy minden követ megmozgat majd érte. Különben is nagyon befolyásos ember, mint mondják. Hiszen tévéállomásai vannak oda át, és övé az egyik legnagyobb napilap. Talán ez segít valamit. Én minden esetre a vizsgálati fogház előtt várom. Köszönöm. És sok szerencsét, Sasha. Let's go. Hello, Mr. Brinkley. Hadd mutatkozzam be. A nevem Sasha von Guttenburg. És az ön lányának szóval Mr. Brinkley? Igen? De, hadd mutatkozzam be, a nevem Sasha von Guttenburg. Én nem vagyok egészen vétlen abban, hogy Peggy ide bekerült. Szóval maga az a fiú. Talán magától kapta a lányom a heroint? Nem, Isten ments, dehogy. Csak sajnos én beszéltem rá arra, hogy jöjjön velem Hamburgba. De hát ez nem bűncselekmény. Csak hát itt ismerkedett meg Andyvel, a gitárossal, aki hozzácsempészte a drogot. Értem, legközelebb barátom, vigyázom majd jobban rá, mert nekem ő a legdrágább. Tud valami újságot?
Vagyis igen. Sejtem, hol bujkál Andy. Igen? És meg fogom találni. You have to go now, Mr. Brinkley. Well, Sasának hívják, igen. Ugye? Sok szerencsét, és húzzon be neki egyet helyett. Persze. Oké. Mr. Brinkley? Igen? Vigye be a nevemben ezt a virágot, és adjon át egy két csókot. Sorry, that's not a lot. Sajnálom. Peggy! Üljön le, kérem. Na. Siettem, ahogy csak lehetett. Ezt küldi Sasha. Hol van Sasha? Hát nincs is más kérdezni valód. Hát velem nem éred be. De... Úgy örülök, hogy végre kiszabadult. Wait a minute, nem olyan egyszerű az, mint hinnéd. Még csak ott tartunk, hogy az ügyvédem megpróbál óvadékra kihozni innen. És fizeted az óvadékot? Well, valószínűleg. Akkor, ha biztos, hogy ártatlan vagy. Gondolom, ez csak tréfa. Kételkedsz benne? Ó, darling, én persze, hogy elhiszem neked, de sajnos a bíróság úgy látszik nem így vélekedik. Hogy került a táskádba a por? Fogalmam sincs. Well, bárhogy van is. Sasha azt mondta, keresi Andyt. Azt a gitárost, vagy Kit. Mert ugye, ha ő nem kerül elő, nem bizonyíthatjuk, hogy ártatlan vagy, és akkor a pénzem sem segít. Apa, próbálj meg minél előbb kijuttatni innen. Jó, kicsim, jó. Megcsókolhatom apát? Átadod Sasának? Igen. Alright. Nyugodj meg és ne félj. Andy nálad van? Micsoda? Honnan veszed ezt a hülyeséget? Hé! Elhoztam a gyógyszert, amit kértél. Ne ácsolod itt ilyen bambán, hozzá vizet! Andy. Hány szemet? 10. 10? Nem lesz az sok. Ne dumálj, siess. Remélem tudod, mit csinálsz, és nem lesz baj. Én inkább orvost hívnék. De nem akarja, hogy orvost hívjak. Ide pedig orvos kell. A rendőrség úgyis megtalálja végül. Andy! Peggy bajban van. Ügyülök Peggyre. Beteg vagyok. Hívok hozzád orvost. Nekem nem orvos kell, hanem egy löket. Hollander úr? Itt Sasha Guldenburg. Megtaláltam a srác. Igen. Jöjjön kérem azonnal ide, és hozza magával Günther doktort is. A cím, egy pillanat, mondd csak a címet. Beckstrasse 112. Beckstrasse 112. És siessenek, sürgős.
mondod nagyon érdekes, kedves Margó, de hát mi szüksége van rám ehhez? Nem a maga személyére van szükségem, hanem a sajtóra. Ha belevágunk a gyártelepítésbe, akkor azok a fanatikusok riadót fújnak. Kérek fél tucat osztrigát. Azonnal. Na és maga? Tessék? Jó, hogy muszáj kérnem? Igen, muszáj. Na jó, akkor legyen ugyanaz neki. És még fél tucatot. Nézze kérem, én nem vagyok a sajtó. De legalább a fele. Ha maga támogat ebben, akkor nem lesz semmi gond. Nagy szó 5000 új munkahelyet teremteni manapság. És ha akarja, bevehetem az üzletet. 10%? Kezemben van a föld, a pénz és a kormány is. Hogyne, de a közvélemény ugyebár nincs a kezében. Értem, én értem, csak attól félek... Mitől? Attól, hogy olyasmire vállalkozott, ami a mai időkben nehezen valósítható. Na, ezt mondták akkor is, amikor a sörgyárat kellett átvennem. Nem, kedves Deichmann. Aminek én nekivágok, az mindig sikerül. Talán inkább majdnem mindig. Most már aludj szépen, jó? Jó, mamóci. Jó, ezt eltesszük. Ugye jó itthon? Meglátod, drágaságom, milyen jól fogsz aludni. Csúsz le egy picikét. De jó neked itt. Puszi? Jó estét. Jó estét. Hogy van a gyerek? Elég jól bírta az utazást? Dolber professzor most adott injekciót neki. És? Mit mondott? Semmi olyat, ami igazán megnyugtatna. A tolókocsiban kell maradnia. Ne főzze kávét magának? Ne, köszönöm, ne. Csak nagyon fáradt vagyok. A repülés, a kórház. Aludjon csak. Addig majd én vigyázok a fiúra. Miért teszi mindezt? Talán nem a kötelességem is egy kicsit? Nem. Nem főzi kötelezettség. Sem én hozzám, sem Martinhoz. Akkor... Itt bizonyára másról van szó. Valamilyen érzés az oka. Érzés? Miféle érzés? Szeretem a srácot. Úgy látom, a nő érzelmei a családban maradtak. Bemegyek hozzá. Mit akarsz mondani neki? Jó estét. A szeretője lánya vagyok. Hogy van? Látni akarom, hogy milyen. Hogy mi vonzhatta hozzá apát. Nem maradok sokáig. Nekem vissza kell menni a sörgyárba. Csak 10 percet kérek. Tessék, mit óhajt kérem? Semmit.
Bocsásson meg, azt hiszem eltévesztettem a címet. Várjon csak! Maga Náne, ugye? Ne menjen el, jöjjön be. Nem is tudom, én nem akartam semmit, csak... Csak mit? Látni akartam, hogy néz ki. Na és hogy nézek ki? Nem úgy, mint a lapokban. Kér valamit inni? Nem. Az édesapja sokat beszélt magáról és a bátyjáról. Ő nem Oxfordban tanul? Már nem. Tessék, üljön le. Köszönöm, de mindjárt mennem kell. Ilyen hamar? Üljön le egy percre. Nagy butaságnak tartja, hogy eljöttem? Ugyan miért? Én is ezt tenném a maga helyében. Csak talán más indítana rá. És pedig mi? Gyűlölet. Hiszen maga is gyűlöl engem. Azt gondolja, én tehetek mindenről. Hát jó. Vállalom a magam részét. De minden kapcsolathoz két ember kell. Martin szeretett engem, de a családja mégis maguk voltak, mindig csak maguk. És maga mi volt neki? Hogyan lehetne ezt megmagyarázni? Hiszen még teljesen magam sem értem. Mondjuk talán így. Maguk voltak az otthona, és én voltam a vészkijárat. Én voltam a hátsó ajtó egy másik életbe. Az apja sosem volt boldog. Én velem sem. Miért nem mondja ki nyíltan az igazat? Miért kell szépíteni a dolgot? Maga apa szeretője volt, apa pedig hazug csaló. Igen. Kívülről nézve így is fel lehet fogni. Az apja tényleg hazudott, de megpróbált hűséges lenni mindenkihez. Az édesanyjuk mellett is meg akart maradni. És hűséges lenni a gyerekeihez, a nevéhez, és persze hozzám is. Ha nem betegszik meg váratlanul a kisfiam, akkor a családjuk semmit sem tudott volna meg. Martin? Igen, Martin. Ő akarta, hogy a nevét viselje, mert ez volt az egyetlen, amit úgy adhatott neki, hogy ne a családjától vegye el. Beteg? A szíve. Nemrég megoperálták Amerikában. Nem tudom, hogy valaha is egészséges lesz-e még. Láthatnám? Persze. Jöjjön. Még hogy 10 perc. Az eszem megáll. Most mennem kell. Sasha! Peggy! Végre. Olyan boldog vagyok, mint a moziban, mi? Csak, hogy megint vagány vagy. Köszönöm, Holland. Nagyon szívesen. Köszönöm. Rendkívül nagy örömömre szolgált. Különben is ezért fizetnek, nem?
A bíróságnál védent szemcímeként a Guldenburg kastélyt adtam meg. Kérem, gondoskodjék arról, hogy Brinkley kisasszony valóban elérhető legyen. Minden lépését követni fogom. Ó, köszönöm. És most hová? És most hová? Én most pezsgőt akarok, és kaviárt, és pecsenyét, és spagettit, és tortát, és téged. Daddy! Kislányom, de jó, hogy itt vagy. Ismerkedjetek meg, Sasha von Guldenburg, az apám. Hát megtörtént a hivatalos bemutatás. Amikor először láttam itt, járkárt fel és alá, sápadtal és ereszkedve, egy jókora virágcsokorral a kezében. Most sokkal jobban néz ki, és te is. Még jó, hogy nem életfogytiglan csuktak be. Segíthetek nektek még valamiben? Igen. Meghívhatsz bennünket egy étterembe. Azt hiszem, most sokkal nagyobb az étvágyam, mint Sasha anyagi lehetőségei. Igen? Na jó, hát akkor szállj be. Csak nem ülsz egy kocsiba egy börtöntöltelékkel. Ó, szóval inkább bele akarsz menni? Nem is értem miért. Na jó, indulás. Bemutattuk a Guldenburgok öröksége című filmsorozat 11. részét. Szereplők: Brigitte Horney, Tolnai Klári, Christiane Hörbiger, Timár Éva, Katarina Böhm, Götz Anna, Jochen Horst, Rátóti Zoltán, Wolf Roth, Kozák András, Wilfried Basner, Szilágyi Tibor, Jürgen Goszlár, Mécs Károly, Ruth Mária Kubicek, Mór Marianna, Sigmar Solbach, Kaszás Attila, Susanne Uhlen, Eszenyi Enikő. További magyar hangok: Kun Vilmos, Bolba Tamás, Fató István, Makai Sándor, Gera Zoltán, Rajhona Ádám, Hámori Ildikó, Szokolai Ottó, Csere Ágnes, Sörös Sándor, Fülöp Zsigmond, Koroknai Géza, Szentesi Gergely, Balog Erika, Bús Gyula, Tóth Enikő. Írta Michael Bayer. Zene Eberhard Schöner. Fényképezte Rolf Riccini és Horst Peters. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. Magyar szöveg Asztalos József. Hangmérnök Illés Gergely. Rendezőasszisztens Dezsőfi Rajsz Katalin. Vágó Kis László. Gyártásvezető Pálinkó Mária. Szinkronrendező Vajda István. A filmet rendezte Gero Erhardt.